Pál tehát elmegy Jeruzsálembe, ellenségei pedig tényleg megtalálják. A tömeg már majdnem megöli, de római katonák őrizetbe veszik, megmentve ezzel az életét. A zsidó vezetők megvádolják, hogy lázadást szít Róma ellen, de ezt bizonyítani nem tudják. A rómaiak meg azt nem tudják, mit tegyenek vele. Látják, hogy nem bűnöző, de folyton bajba kerül, mert egy megfeszített és feltámadt zsidó férfi tart a világ királyának. Így hát Pált egyik bíróságról a másikra hurcolják, míg nem azt kéri, hogy hadd védekezzen Rómában, a császári bíróság előtt. Ők pedig örömmel adják át az ügyét. A könyv ezen részében Lukács, a szerző úgy írja le Pál kihallgatásait és bebörtönzését, mint Jézus kihallgatását és bebörtönzését. Lukács egy fontos dolgot mutat meg: amikor Jézus népe Jézus életét követi, az ő történeteik elkezdenek hasonlítani Jézus történetéhez, ami nagyon szép, de nagyon nehéz is.